vezetőség ülését megnyitom. Kedves elvtársak! A politikai bizottság határozat alapján összehívtuk a központi vezetőséget, mert pártunk előtt újabb fontos lépések állnak. A bizottságnak az a véleménye, hogy eljött az ideje annak, hogy a párt és államvezetést szorosabban összekapcsoljuk. És ennek megfelelően a párt vegye át a miniszterelnökséget, és térjen át a kormányvezetésnek arra a módjára, ami a Szovjetunióban és a legtöbb népi demokráciában már megvalósult, hogy a párt vezetői, mint miniszterelnök helyettesek, egyben az ország államapparátusának, az adminisztrációs apparátusnak a vezetői is legyenek, és így a párt és államvezetés összefonódása, egységessége jobban biztosíthassék. A politikai bizottságnak ezt a határozatát az a fölismerés vezette, hogy a fejlődés megérett arra, hogy ezt a lépést végrehajtsuk. Eddig egy sor országban köztük bennük nálunk is ez nem volt megvalósítható, részben mert a viszonyok nem értek meg rá. A helyzet az, hogy minden országban, még a Szovjetunióban is, a széles tömegek, a nép 10 milliói, 100 milliói nem a pártot, hanem a kormányt tekintik a hatalom tulajdonképpeni kezelőjének és birtokosának. Ismétlem, ez még a Szovjetunióban is így van, ahol pedig a bolseviki pártnak a tekintélye hasonlíthatatlanul nagyobb, mint bármely más országban. Az egyszerű ember az állam vezetőjének a kormányt tekinti. Azt a kormányt, amelyre akkor is szavazott, ha nem tartozott a kommunista párthoz, azt a kormányt, amelyet ő választott, amely neki felelős. Bármi tekintélye van a pártnak, a párt mégis a népen belül egy kisebbség, egy csoport. És hogyha nem értjük meg ezt, akkor lemondunk arról az óriási lehetőségről, amit az államhatalom kezelése, az államapparátus kézbevétele, a párt politikájának végrehajtása céljából jelent. A mi fejlődésünk oda érkezett, hogy a régi helyzeten változtassunk, és tegyünk egy jelentékeny lépést előre. Ennek megfelelően a politikai bizottság a következőt javasolja a központi vezetőségnek. Hogy a párt vegye át a miniszterelnökségét, mégpedig olyan módon, hogy Rákosi elvtársat jelöli miniszterelnöknek, Dobi István legyen az elnöki tanács elnöke, Rónai Sándor elvtárs pedig az országgyűlés elnöke. Ebből az elrendezésből az elvtársak láthatják, hogy a politikai bizottság javaslata oda irányul, hogy kifelé, a széles tömegek felé megértődjék, hogy itt az erők átcsoportosításáról van szó, de egyébként a mi általános politikánk, amely a nemzeti demokratikus erők összefogására és ezen belül a munkás-paraszt szövetségre alapul, hogy ez változatlanul folytatódik. Az a körülmény, hogy Dobi lesz az elnöki tanács elnöke,
azokat a parasztokat, akik esetleg azt hinnék, hogy most vége van a Munkásparaszt Szövetségnek, meg fogja nyugtatni. Ez volna a politikai bizottságnak az egyik javaslata a központi vezetőség elé. A másik javaslat a minisztertanács átszervezésére vonatkozik. Olyan módon, ahogy ez már a Szovjetunióban megvolt, ahogy megvolt Bulgáriában, néhány hónappal ezelőtt Romániában végrehajtották, és amennyiben az eltársak elolvasták a lengyel alkotmánytervezetet, akkor látni fogják, hogy ez az alkotmánytervezet is lényegében a minisztertanácsnak olyan átalakítását látja előre, hogy a tulajdonképpeni minisztertanácsnak a működését egy szűkebb miniszterelnök helyetteségből álló tanács, elnökség látná el. Ez szükségessé teszi az, hogy a szocialista fejlődés következtében a minisztériumoknak a száma rendkívül megnőtt. Jelenleg nálunk például 26 miniszter és 25 minisztérium van. És ezt a számot mi valószínűleg a nem távoli jövőben újabb minisztériumokkal leszünk kénytelenek megemelni. Mondjuk a közoktatásügyből ki fogjuk emelni a főiskolák minisztériumát. A bánya és energia ügyi minisztériumot is lehet, hogy később ketté fogjuk választani. A kohó és gépipari minisztériumnál a kohó nem nagyon szervesen függ össze a géppel. És mondjuk a kémia, vegyipar számára szintén szükséges lesz előbb vagy utóbb a jobb fejlesztés céljából külön minisztériumot szervezni. Úgyhogy a minisztériumoknak a száma a közeljövőben növekedni fog, és egy olyan testület, ahol 30-35 miniszter foglal állást egy-egy kérdéshez, már nagyon nehézkes. Ezért először a Szovjetunióban és ennek példájára a népi demokráciában rátértek arra, hogy miniszterelnök helyettesek fogják össze egy-egy miniszteriális csoportot. Mi ennek a kérdésnek a kidolgozására a politikai bizottság javaslat alapján egy 4 tagú bizottságot küldtünk ki, amelyeknek tagjai Rákosi, Gerő, Kovács és Házi elvtársak. Ez a bizottság kidolgozott egy javaslatot, amelyben le vannak fektetve ennek a jövendő átszervezésnek az alapelvei. A bizottságnak a javaslatát, a politikai bizottságnak a javaslatát is ide terjesztem a központi vezetőség elé, mert a kérdés olyan fontos, hogy helyes, hogyha a központi vezetőség megerősíti. A javaslat így szól. A minisztertanács elnöksége a miniszterelnökből is 8 miniszterelnök helyettesből álljon. Ez az elnökség a minisztertanácsnak állami vonalon rendszeresen funkcionáló irányítószerve legyen, melynek határozatai a miniszterekre, az állami hivatalokra is, állami intézmények vezetőire kötelezőek. A miniszterelnök helyettesek mindegyike a minisztériumok és országos hivatalok vagy intézmények egy-egy csoportját fogja össze és ténylegesen irányítja. A 8 miniszterelnök helyettes a következő minisztériumokat és országos jellegű hivatalokat vezeti. Első csoport, nehéz és gépipar. Ide tartoznak a kohó és gépipari minisztérium, a bánya és energiaügyi minisztérium és a középgépipari minisztérium. Második, a könnyűipari csoport. Ide tartoznak könnyűipari minisztérium, élelmiszeripari minisztérium, helyiipari minisztérium. 3. Építésügyi és közlekedésügyi csoport. Ide tartoznak az építésügyi minisztérium, az építőanyagipari minisztérium, a közlekedésügyi minisztérium és a postaügyi minisztérium. 4. Földművelési és begyűjtési csoport. Ide tartoznak a földművelésügyi minisztérium, az állami gazdaságok és erdők minisztériuma, begyűjtési minisztérium. 5. A
terv, pénzügyi, ellenőrzés és kereskedelmi csoport. Ide tartoznak az Országos Tervhivatal, a Pénzügyminisztérium, a Belkereskedelmi Minisztérium, a Külkereskedelmi Minisztérium és néhány központi intézmény, amilyen a Központi Statisztikai Hivatal, az Állami Ellenőrzési Központ, a Munkaerőtartalék és az Országos Létszámbizottság. A hatodik a Hon- és Államvédelmi csoport. Ide tartozik a Honvédelmi Minisztérium, az Államvédelmi Hatóság, a Külügyminisztérium. 7. Adminisztratív és igazgatási csoport. Ide tartozik a Belügyminisztérium, az Igazságügyminisztérium, az Egészségügyi Minisztérium és a helyi tanácsok ügyei. 8. Közoktatási és népművelési csoport. Ide tartoznak a Közoktatásügyi Minisztérium, a Népművelési Minisztérium, a Magyar Tudományos Akadémia. Az elnökségnek, a minisztertanács elnökségének állandó titkársága vagy irodája legyen, magasan kvalifikált munkatársakból. A titkárság feladata az elnökség üléseinek előkészítése, az elnökség határozatai végrehajtásának belső ellenőrzése. A titkárság vezetője olyan politikai és adminisztratív tudással rendelkezzen, mint egy miniszter. A titkárság vezetőjének megfelelően kvalifikált állandó helyettessel kell rendelkeznie. Az elnöki titkárságnak a fenti 8 csoport tagozódásának megfelelően 8 kvalifikált referenssel kell rendelkeznie, ezen kívül egy-egy referenssel azon országos intézmények számára, melyek közvetlenül a miniszterelnökség alá vannak rendezve. A 8 csoport külön-külön ugyancsak rendelkezik egy-egy irodával, melynek élén az iroda titkára legalább olyan kvalifikációval, mint amit egy miniszterhelyettestől megkívánunk rendelkezik, és annyi kvalifikált referenssel, ahány minisztériumból és országos intézményből áll az illető miniszterelnök helyettes csoportja. Ez a tervezet még nem tartalmazza a később létesítendő új minisztériumokat, sem a már meglévő, de megszüntetendő országos intézményeket. Ugyancsak nem tartalmaz néhány olyan intézményt, melyek hovatartozásáról a bizottság a terv részleteinek kidolgozásakor tesz javaslatot. Ebből a felsorolásból, amely nagyban és egészben hasonló ahhoz, ami a Szovjetunióban van, és ami a népi demokráciák egy részében már megvalósult, látható, hogy igen jelentékeny káder szükséglettel van egybekapcsolva, és igen komoly szervezési munkát igényel, amiből következik, hogy ennek a tervnek a megvalósítására nekünk hosszú hónapok kellenek. És az is valószínű, hogy nem tudjuk egyszerre megvalósítani, hanem fokozatosan, megfelelő előkészítő munka után egy részét meg fogjuk valósítani, és utána egyenként vagy csoportosan fogunk tovább menni. Úgyhogy ez a munka, ez az átszervezés, ismétlem, nem a legközelebbi hetek, hanem a legjobb esetben hosszú hónapok munkájának az eredménye, de hozzá kell fognunk, mert egyben másban már el is maradtunk, és aki a minisztertanács munkáját figyeli, az látja, hogy ezen a téren már komoly nehézségek vannak. Jelenleg a minisztertanács munkáját részben a párt végzi, a párt különböző bizottságain, részben a Népgazdasági Tanács, amelynek egy-egy ülésén nem egyszer 20 vagy 22 miniszter is részt vesz, szóval egy második minisztertanács lett belőle, ami természetesen nem egészséges állapot. Szükség van erre az átrendezésre azért is, mert a tapasztalat megmutatta, hogy a decentralizált minisztériumok elősegítik a kádereknek a gyorsabb fejlődését. Hozzáteszem természetes, hogy a miniszterelnök helyettesek azok kizárólag pártunk vezető elvtársai lesznek. Itten már koalíciós megosztásra nem gondolunk. Ami ugyancsak
egy lépés abba az irányba, hogy az állam és a pártvezetés, vagy megfordítva a párt és az államvezetés teljesen összefonódik, és az egész vonalon biztosítva van, hogy a párt határozatait az államaparátus minden zökkenő és minden fenntartás nélkül végrehajtja. Ez az a kérdés, amire a politikai bizottság szükségesnek tartotta, hogy a központi vezetőségét összehívja. Azt hiszem, hogy az elvtársak egyetértenek a politikai bizottsággal abban, hogy ennek a lépésnek a megtételére megértek az előfeltételek. És hogyha ezt az állam és párt összefonódását jól megoldjuk, akkor újra jelentős lépést tettünk előre. Ezen a téren úgy szóval évek óta nem történt változás, és most azt hiszem mindjárt megegyezünk abba, hogy az újabb lépés előfeltételeire megérett az idő. Amennyiben a központi vezetőség ezen a véleményen van, akkor kérem, hogy erősítsék meg a politikai bizottságnak a javaslatát, és akkor a végrehajtás, aminek az előkészítése párhuzamosan folyt, az tovább mehet. Azért hívtuk össze már az országgyűlést. Úgyhogy amennyiben az elvtársak egyetértenek vele, akkor javaslom, hogy fogadjuk el a politikai bizottságnak a javaslatát. Bár az elvtársak tapsát egyhangú helyeslésnek és elfogadásnak tekinthetem, a rend kedvéért fölteszem a kérdést, hogy nem kíván-e valaki esetleg szót a politikai bizottság javaslatához. Amennyiben nem kíván szót, akkor szavazásra teszem föl a javaslatot. Aki elfogadja a politikai bizottság javaslatát, kérem emelje fel a kezét. Köszönöm. Ki van ellene? Ki tartózkodik a szavazástól? Megállapítom, hogy a politikai bizottság javaslatát arra vonatkozólag, hogy a párt vegye át a miniszterelnökséget és a minisztertanácsot az előterjesztett értelemben szervezzük át, a központi vezetőség egyhangúlag jóvá hagyta. Ezzel a mai ülésünk napirendje kimerült. Köszönöm a szíves meghallgatást.